Szevasztok! A nevem Solyom Norbert, és szeretnék még pár szót ejteni a hazautamról és a visszautamról és a Debrecenbe töltött időmről. Hogy milyen volt a hazautam, milyen volt a visszautam, és mennyit fizettem összesen az egész töltésért. Hogy mennyit várakoztam az adott töltőállomásokon. Az első megállom az Stimmel am Semmering, nem tudom, hogy jól ejtem-e, de ott álltam meg legelsőnek, március 2-án, 33,77 € fizettem. 31,65 kW-ot töltött az autó, és 51 percet várakoztam. Ezt miért mondtam így? Fogalmam sincs. A következő pedig, az már Győrbe volt Magyarországon, a Decathlonnál. Ott 20.063 forintot fizettem. Ez egy nagyon drága töltés volt, nem tudom, hogy miért, és csak 35,98 kW-ot töltött az autó, és nagyon lassú volt. 46 percet vártam, ez egy borzalmas töltés volt ott. A következő pedig Mablódon volt, ugyanúgy egy Decathlonnál, egy Mobility-nél. Általában a Decathlonokhoz közel van mindig egy Mobility töltő. Ott 50 percet várakoztam, 49 perc, 49 másodpercet, 37,64 kW-ot töltött az autó, és 10.813 forintot fizettem érte. A következő pedig Debrecenbe volt, a Vincellér utcán, Aldinál. Ő az egy vicces volt, ott mentem le 0%-ra, majd a Pennyből átmentem az Aldihoz, mert a Penny töltő nem működött. Ott várakoztam 35 percet, 6,3 kW-ot töltött, és 1418 forintra jött ki a lassú töltőnél. Mivel ott még nem mertem tovább indulni ezzel a kis kevés százalékkal, ami volt az autóban, így Debrecen Decathlon egy újabb Mobility-nél kellett megállnom. Az már egy gyors töltő volt, 15 kW-ot töltött az autó, 4421 forintot fizettem, és 20 perc, 28 másodpercet vártam. Az ott töltött idő, egy hetünk volt otthon, ez alatt én kétszer töltöttem a Debrecenbe még, ott az elsőnél az 12.664 forintot fizettem, ott 49,34 kW-ot töltött, 1 óra 10 percet vártam, ott teljesen 100%-ig töltöttük az autót. A következő napoknál, a budapesti út előtt, még a Decathlon Debrecennél, ugyanúgy a Mobility-nél, ott egy lassabb töltőnél álltam meg, az 14.261 forint volt, 42,57 kW-ot töltött az autó, és 4 óra 32 percet várakoztam. Igazából nem várakoztam, ott hagytam az autót, volt másik autó, szerencsére. Ez már március 10-e, úgy látom, amikor Budapestre érkeztem, az is egy funny jelenet volt, 7%-kal érkeztem meg az autóval, szerettem így kicentizni a dolgokat. Ott 1 óra 28 percet töltött az autó, 66,5 kW-ot töltött fel, szóval 100%-ig töltött kb. Majdnem a nulláról, és 17.735 forintot fizettem érte. Majd a következő nap, amikor már Ausztriába mentünk visszafele, ott Lévénynél álltam meg legelsőnek az autópálya mellett, ott 21,23 kW-ot töltött az autó, 26 percet töltöttünk, addig várakoztunk, 5655 forintot fizettünk ott. Majd Ausztriában egy OMV kút mellett egy töltésünk, azt hiszem, hogy Smart is volt, de igen, az a Smart is töltő volt. Ott már a várakozási időt nem mutatja, de 22,98 € fizettünk. Majd volt még egy, szóval az utolsó pedig fogalmam sincs, hogy kell kelteni a nevét. 23,71 kW-ot töltöttünk, ott 20 percet várakoztunk, és szóval 16,24 € volt a töltés. Ez az utolsó töltésem volt a leggyorsabb, itt 80 kW-tal töltött az autó kereken. Eszméletlen gyors volt, szerencsére tényleg egy 20 percet vártam, nagyon feltöltöttem, mennyire feltöltött, és már tudtam hazaindulni, és már nem is kellett megállni. Szóval ennyit szerettem volna, igazából egy kis tájékoztatót, mert a két videóban igazából nem sok mindent mondok el.
kis összegzést az egész 2 videóval kapcsolatban. Én azt javaslom az embereknek, akinek Attó 3-asa van, tényleg ne nagyon induljon el egy ilyen hosszú útra, vagy ha el is indul, akkor készüljön fel, hogy körülményes lesz, és drága. Összességében, amennyit én fizettem a töltésért, hazaúttal, a visszaúttal, az ott töltött idő alatt 115.736 forintot fizettem. Nem volt olcsó, nekem volt ezelőtt egy nyári utazásom, ezzel sokkal pozitívabb volt, sokkal olcsóbb volt. Ez a téli időszak szerintem megduplázza az árát, meg az időt is. Nagyon sokat kellett várni, nem voltak jó tapasztalataim vele, de igazából így is egy fun volt, egy vicces út volt. Én meg szeretem az ilyeneket. Na köszönöm, hogy végighallgattál, és ha tetszett, iratkozz fel és lájkolj. Na szevasztok!